Eleinte úgy lázadtál, hogy pénisz alakú tankokat firkáltál a tankönyvben. Mindenkire lőttek, tudósra, költőre, zeneszerzőre. Később falra fújtál festéket, kedvenced az ördög volt. Minden tiltás ellenére bőröd alatt a tinta testéket, és korminak keresztelted a tejfehér kölyök macskát. Aztán észrevetted, hogy mindig olyan megyében éltél, ami a Dunához simul, és azzal magyaráztad zaklatottságodat, a folyton folyvás folytogató epizódokat, hogy ennek dacára sem tanultál megúszni, sőt, lebegni sem rendesen. Mostanában zuhanó rossz már a képek is ér a sziklán, a csapódó hústömeg, mikor a távoli vízparton hull a bűzben ázik a csend, és messzire nyúlik a hallgatás, mikor kezdtél a gepárd helyett az antilopnak drukkolni. Picsába, picsába, picsába a természetfilmekkel. Gondolod, növényeket locsolsz, inkább elszántan az előkertben. Figyeled, hogy estére színeket növesztenek, kimondásra váró szavakat zárójelezel ismeretlen állatok csontjából. Főzöd leveset, kavargatod, ízleled, és ahogy dúdolod, felejted is, ja, felejted a dallamot. Most van a perc, nincs helye másnak. Szirmai nyílnak a halálvirágnak. Most van a perc, nincs helye másnak.